Ciao a tutti! Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán! Miután felkutattuk és megjelöltük a meglévő elektromos vezetékek helyét, nekiálltunk a szükséges bontásoknak. De ehhez nagyobb mozgástérre volt szükségünk, ezért a földszinti helyiségből a holmink egy részét átpakoltuk a második szint barlangos részébe. Fölmentem, azt kerestelek, de nem találtalak. Ja, jelentem. Egy kicsit. Na, hát ez az akna. Itt egy ilyen nagy, szintén víz típusú akna, de hogy funkcionálisan gondolom ez a csatornához fér hozzá valahogy. Ott van valami piros szatyor, vagy nem tudom mi az alja. Hát tudod, itt a bal oldalán ott látszik a képnek valami piros. Ez inkább egy csóvéd, nem egy csatorna csóvéd? Nem tudom? Nem, semmi. Az is lehet. Aha, az egy narancssárga cső valóban, és ott van egy másik lefolyó a túlsó sarokba. Na most tudod, mi lenne az érdekes nekem, Orsi? Abba a falon bejövő, itt van egy ilyen csövünk, ami onnan jön. Tehát, ha itt bevilágítasz, vagy benézel, látod, akkor elmegy oldalra. Fogalmam, azt hittem először, hogy itt fog kifolyni a felső szintnek a lefolyója. De gyanúsan ez is sárga. Nem az van, de ez egyfajta ilyen pince elárasztás esetén ott folyik le a víz, és ezen az aknán távozik. Csak ebbe akkor be kéne ereszteni valami kis vizet, aztán megnézni, hogy itt kifolyik-e. Ez ugye az alsó szintnek a másik aknája, amin, hogyha most megnézitek, ha a pókhálók után lefókuszálna esetleg a kamera aljába, akkor jobban látszana. Vagy itt most is kicsit kipókhálózom. Szóval, hogy ott most is folyik a víz. Csordogál. Ez meg csak egy ilyen izével így le volt itt takarva, egy bum. Isten, igazából szerintem ez is egy rendes ilyen aknafedlap, mint a másik, csak fordítva van lerakva. Nem lett neki bevésve a keret. Tehát egy ugyanilyen aknakeretnek kellene lenni itt is, csak hát ezt itt így nem csinálták meg. Úgyhogy lehet, hogy itt majd az lesz, hogy ezt az aknakeretnek az oldalát azt úgy körbe megcsináljuk. Mert úgyis emelkedik a padlószint szerintem ide, de majd a lézert nem sokára kihozzuk, jó? Szóval most valahogy oda kéne beöntikéni, itt meg lesni, hogy mi a helyzet. Öntöd biztos? Arra felé kell önteni, figyelj! Jobbra megy a... Oké.
Csak reménykedem, hogy az itt jön ki. Itt nem jön semmi. Itt nem jött ki. Na, szóval ezt a nagy lukrészt, ezt függetöltsük előtte. Még akkor is, hogyha lépcső lesz a pincébe befelé. Mert ennek a belső élét azt ki kell tölteni valamivel, mert ezt a letörést eltüntetni. Igen. Az is látszik, hogy itt majdnem 4-5 centik vannak. Ott is azért jó pár centi a szükség. Hát az a sarok az kicsit mélyebben van talán. Hát azt így lehet így ilyen kocantizni, hogy ezen a ponton látod, ez itt majdnem 6 centi a különbség. Tehát ez nagyon sok. Ezen a ponton akarod megnézni. Azért jó ez a lézer, ez is 6 centi a kicsibe. Ebből ugye lejön még a csempe vastagsága. Tehát itt is azért látszik, hogy... Igen, hát itt bőven van mit kiegyenlíteni. Na, hogy ott van egy viszonylag nagy púpa ajtó előtt. Csak ugye a rumli, de látszik azért, hogy ott a küszöbnél van a lézervonala. Az benne a jó egyébként, mert körülbelül addig kéne fölmenni a csömpével. Hát elpakoltak mindent, csak akkor meg máshol leszünk. Nem kell, persze, most ez ilyen. Most ez volt a Látjuk lényeges, ez a belső rész. Lényeget. Na, ugye néztünk itt egy függőleges vonalat, hogy itt lenne majd vége ennek a falnak, meg ott azt a kis cakkot, ezt onnan ki akarjuk kapni. Mert nagyon megijedne bárki, ez nem tartófal, ez csak egy ilyen kis vászkerámiából odarakott ilyen térelválasztó. Ez egy ilyen 7 centi vastag, ilyen üreges, vékony falú kis kerámia, tehát kong az egész. A ürességtől semmi teherhordó szerepe nincs. Pusztán itt ezt az ajtótokot, ami itt volt, hogy elszeparálja ezt a helyiséget, azt tartotta ott, vagy tömte el fölül, ilyen kis válaszfalként, de mi ezt inkább szeretnénk így egyben nyitva használni majd. Így nagyjából itt fogjuk kibányászni.
Itt a Halloween. Szia, Bécs! Egy kis rombolás. Hát, a kis rombolás sem. Nem tömör. Értem. Hát ezeket majd kifotózzuk, ez most nekünk nem számít. Az számított, hogy ezt a pár centit még megnyertjük az autó miatt. Na, szuper. Cica vadászni. Hey, szia! Hát szia! Ciao! Ciao! Remélem jót ebédeltél. Ja, most mind a két oldalról be van vágva, vágókoronggal. A függőleges. Igen, függőleges, az íves az csak erről az oldalról lett bevágva, úgyhogy most jön az, hogy kalapáccsal meg kell kocogtatni majd. Kocogtatni? Hát, eufemisztikus kérdésed, kocogtatni. Kicsit erőteljesen meg kell kocogtatni, hogy hát kiessenek itt a téglák a másik oldalra lehetőleg.
szétot. Nem megyünk semmit. Na. Na, így. Többi ez már faligcsálós, ezt majd le kell ütögetni. Ilyen kis kalapáccsal, fémkalapáccsal. Itt a sok tartalék, keletkezett újra egy adag-törmelék. És ott abban az évben ugye sikerült kiszednie. De félelmetes azzal a nagy kalapáccsal, itt valaki. Fölfelé. Megfordítjuk a pengét. Na így akkor mégiscsak könnyebb lesz a helyzet. Nem fogja a kezemet lecsapni a fal. Fűrészeiket is. Ja. Ezért az volt a lényeg, hogy itt a átjárásnak tudjuk. Na, akkor Ha lehet így is átmenni. kicsit hátrébb, jó. És akkor fölviszem az egész átjárót. Jaj. Szuper. Így. Na hát most egybe látszik a boltozat. Hát majd ki kell javítgatni ott a vakolatot. Meg amúgy is, Sok minden mást is. igen, akartunk még mást is kezdeni vele. Na hát itt a lézer, ami ezt a két falat összeköti. Más kérdés, hogy ez a fal, ami itt van velem szembe, ez egy borzasztóan gírbe-gurba, ricskés, rücskös, de a két fal összekötése itt lesz, tehát abban gondolkoztunk, hogy teszünk így fölfelé majd a lezárásaként ezeknek a dolgoknak egy ilyen algerenda-szerű valamit. És akkor az mögé még be tudjuk bújtatni a lebújó csövet, amivel be lehet táplálni a fürdőszobát, meg itt a főcinti dolgokat. Hát látszik, hogy egészen ott a lepkénél lenne a falnak a széle, de hát az nem ott van. Tehát ha ez függőleges lenne ez a fal, akkor nem lenne benne 10 centi hajlás. 10 centi. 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 10 centi
És akkor itt lesz majd egy ágerenda, hogy innen indul lefelé, meg a másik oldalt, ugye ezt a falat veszi körbe a másik, ezt a lecsonkót részt, és ott meg megy majd a plafonig. Kint meg esteledik. Azt ott már átjelöltem, meg ott is átjelöltem. Ez lenne az ágerendánk belső fele. Amiben majd még egy ilyen cső el fog férni. Igen, ott a fal mellett szépen. És majd itt átjön, mert hogy itt átfúrjuk átlósan, hogy lukadjon abba a dobozba a tódat. Igen. Itt a dobozka. És ott még van hely, hogy át lehessen fúrni szépen. Na most az ágerend a másik oldala, az meg ugye elvileg rá kéne, hogy feküdjön erre a falra. Egyébként ez most körülbelül a padlószint. Majdani padlószint. Mert hogy sikerült pontot eltalálni. Az a lényeg, hogy itt akkor az ágerend a belső fél meg így fog menni. Hát ebben is van azért egy kis csalás, az látszik. Mert hogy ez is ferde ez a fal. Itt már ilyen 2 centivel kijjebb van. És akkor itt ez majd besimul egyébként a falba, azt a felső részét, azt meg szépen kiütögetjük a szakjait. Aztán kihúzzuk simára. És akkor ez itt nagyjából még egy kicsit kijjebb kell majd tenni, hogy rámenjen erre is, meg arra is, bár itt ugye nem fog rácsúszni, hanem az ajtótokra lapolódik rá egyszerűen. Esik eső karikára. Hegyek meg sehol. Eltűntek. Szia! Szia, megyünk valamit enni. Na, hát kapunk egy kis tápot. Ilyen rántott húsos paninit. Kapunk a cotoletta. Panino con cotoletta. Szuper! Con pomodoro Bom. és 2 ser. Igen, és még van egy kis asztaltársaságunk is. Igen, nem mutasd meg. Itt ül mellettünk. Baffusz. A sarokban, hát élvezetekhez ugye kell a lakmusz is. Mit fogsz enni, Orsikám? Csiklandó. Hát ez a kotolettás szendvics, panino. És van benne egy saláta, paradicsom, meg majonéz. Tökéletes. Igen. Na és hát Leöblítjük egy kis sörrel. ebből ráadásul 2 van, úgyhogy ássunk neki. Ott egy gáttó. Ha tetszett az epizódunk, akkor lájkoljátok. Ha még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok föl. Lehet csengőgombot nyomni, meg lehet kommentelni, szintén oda lent a videó alatt, komment szekcióban, és tartsatok velünk legközelebb is. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!